Nagyon örvendünk, hogy részt vettünk a versenyen, és örvendünk, hogy itt lehetünk. Tehát rám került a sor, hogy beszéljek, nem tudok beszélni, tehát nem vagyok ezen a típus, de senki sem akart a csapatból beszélni. Hát tulajdonképpen elég színes a csapatunk, úgymond, mert van közöttünk olyan, aki diák, vagyunk egyetemistek, és ugyanakkor olyanok, akik már dolgoznak, ezért nekünk is elég nehéz dolgunk volt abból a szempontból, hogy mikor is tudunk összeülni dolgozni. Általában hétvégénként volt időnk, tehát ez azt jelenti, hogy péntek-szombaton. Hétközben ugye még beszéltük a projektet, hogy mit lehetne írni, de nem nagyon volt időnk. Az ötletek, tehát a projekt meg minden hétvégén jött össze, és gondolom, hogy láttátok többnyire, hogy mit sikerült produkálni. Szerintem nagyon érdekes projektek voltak, és élvezettel írtuk meg őket, és reméljük, hogy sikerül őket véghez vinni, és településünket fejleszteni.